Szeretettel köszöntök kedves nézőimet. Én Szűcs Judit Tünde metegénész szakember és természetgyógyász vagyok. Békéscsamának az Inci lakótelep 25/A földszint 1 alatt van a magárendelőm, és itt praktizálok. A reflexológus és a talpreflexológus talpmasszor közötti különbségről szeretném elmondani a gondolataimat ebben a rövid videómban. Egyre több háziorvos, illetőleg szakorvos vagy egészségügyi szakdolgozó javasolja így a vendégeknek, pácienseknek, hogy keressenek fel egy reflexológust, aki megmasszírozza a talpát, és így hozzájárulnak az adott gyulladásos folyamatnak, vagy degeneratív betegségnek a javulásához, vagy éppen meggyógyulásához. A reflexológus szakember ő egészségügyi szakdolgozónak számít. Az Országos Kórházi Főigazgatóság, illetőleg jogelődjeinél szerezte meg a természetgyógyászati végzettséget, és azon belül is a reflexológus végzettséget. Ez egy több éven keresztül történő képzési és vizsgáztatási folyamat eredménye, hogy valaki megszerezheti ezt az oklevelet. A reflexológus, ő lehet orvosreflexológus, tehát orvosi egyetemi végzettsége mellett szerezte meg a reflexológus végzettséget, lehet egyéb felsőfokú végzettségű reflexológus, általában itt humán, vagy jogi, vagy közgazdasági területeken vannak felsőfokú egyetemi vagy főiskolai végzettségek, és amellett reflexológus, illetőleg lehet egy érettségihez kötött középfokú végzettség mellett megszerzett reflexológus képesítéssel rendelkezik a szakember. A talpreflexológus vagy talpmasször, ő pedig ilyen képesítési elvárások nincsenek, tulajdonképpen ő a tevékenységét különösebb képzés vagy tanfolyami elvárás nélkül is végezteti vállalkozási tevékenység keretében. Általában egy 2-3 napos tanfolyam, de van, amikor távoktatási tanfolyam keretében szerzi meg ezt a masszőri vagy talpmasszőri vagy talpmasszázsi képesítést, és ők fizikai közérzetet javító tevékenységet végeznek, általában masszástúdióban, ez pedig akár a saját lakásuk vagy házukban is kialakításra történhet ez a stúdió. A reflexológus szakember ő kizárólag egészségügyi működési engedély keretében végezheti a tevékenységét. Tehát elképzelhető, hogy van valakinek reflexológus végzettsége, elképzelhető, hogy masszíroz talpakat, viszont ő nem reflexológus, hanem akkor fizikai közérzetjavító keretben végzi a tevékenységét, mint masszőr. A reflexológus kizárólag működési engedély keretében nevezheti magát reflexológusnak. Egyre több ilyen háziorvos és szakorvos, valamint egészségügyi dolgozó javasolja a betegnek, a páciensnek, hogy keressen fel olyan szakembert, aki megmasszírozza a talpát, kezét, és hozzájárulhat ezáltal a betegségének, gyulladásos betegségének, vagy degeneratív a megszűnéséhez, enyhüléséhez, vagy a degeneratív betegségének a javulásához, fájdalmának az enyhítéséhez. Itt nagyon fontos, hogy a páciensek, amikor a széjjel néznek a környezetükben, vagy az internetet felkutatják, akkor rendelkezzenek korrekt információkkal, és maga az egészségügyi dolgozók is rendelkezzenek korrekt információkkal, hogy kik a reflexológus szakemberek. Tehát a reflexológus elsősorban nem a fizikai közérzet javítását célozza, hanem morfológiai elváltozásokat keres a szövetekben, amelyek lehet a talpon, lábfejen, lehetnek a tenyéren, kézháton, illetőleg a fülkagyló, fülháton történhet ez az állapotfelmérés. Ezek az úgynevezett ilyen holografikus szerveink, amelyekben leképeződik
az összes szervrendszerünk, illetőleg szerveink. Ezek a holografikus és morfológiai elváltozások, ezek utalhatnak annak az adott szervnek, vagy energetikai és információs funkciókörnek a működési zavarára, gyulladására, vagy akár krónikus problémáira. A reflexológus reflexes úton impulzust generál, és a gerincvelő és az idegrendszernek a közreműködésével, ott különböző ilyen átkapcsolások történnek, egy reflexíven át hat az adott szervnek a működésére, és próbálja az impulzusokkal egy harmonikusabb működésre rábírni az adott szervet. Egy kezelési terv alapján végzi a tevékenységét állapotfelmérés után, és általában a kezelések azok hát hosszabb ideig tartanak, hiszen maga a betegség kialakulása is egy hosszabb ideig történt. A reflexológusnak van egy együttműködési kötelezettsége a házi orvossal és a kezelőorvossal vagy szakorvossal. A reflexológus tevékenységét nem kell titkolni a páciensnek és a betegnek, hiszen ez egy ANTS által kiadott egészségügyi működési engedély, tájékoztatást adhat, sőt fel is veheti és konzultálhatnak a reflexológus és a szakorvos vagy háziorvos felveheti egymással a kapcsolatot és konzultálhat ugye a beteg vagy a páciensnek az érdekében. A reflexológus a Magyarországi Egészségügyi Szakdolgozói Kamarának a tagja. Ez egy kötelező kamarai tagság, különböző felelősségbiztosításokkal is rendelkezni kell a működési engedély megszerzése és fenntartása érdekében. Egy 5 éves ciklusokban különböző egészségügyi és komplementer medicina továbbképzéseken szükséges részt vennie, és folyamatosan praktizálnia szükséges, amelyet az ANTS vagy népegészségügyi osztály ugye, mint hatóság bármikor ellenőrizhet. Természetesen vannak tárgyi feltételek, vannak olyan adottságok, amelyek hát majdnem olyan, mint egy orvosi rendelő, olyan és a szakterületnek megfelelő eszközállománnyal és fogyaeszközállománnyal kell szükséges rendelkeznie, valamint ha olyan a tűvel végzett a tevékenység, akkor a veszélyes anyag tárolásával és megsemmisítésével kapcsolatos szerződésekkel és edényekkel szükséges rendelkeznie. Tehát a reflexológus tevékenységnél elég komoly feltételeknek kell megfelelni, felelősségbiztosítással kell rendelkezni az összes szakterületre, amit ugye végez az ember. A fizikai közérzetjavítóknál mindez nem feltétel. Én úgy gondolom, hogy ezeket nagyon fontos, hogy tud. Röviden, tömören talán ennyi a különbség. Én azt javaslom, hogy jelentkezzenek be, nézzenek szél az interneten, jelentkezzenek be egy reflexológushoz állapotfelmérésre, és próbálják ki ezt a módszert, próbálják ki a fizikai közérzetjavító talpmasztázs vagy talpreflexológiai módszert is, és meg lesz a különbség itt az információk és a tapasztalatok, élmények birtokában. Tehát mindegyiknek van létjogosultsága, de egyiknek a talpreflexológus talpmasszőrnek a fizikai közérzetjavítási területen, a reflexológusnak pedig az egészségügyi szolgáltatási területen. Szeretném felhívni még a figyelmet, hogy a reflexológia mellett, és annak egy elágazása, egy ráépülése a Faure-Alderson-féle kranioszakrális reflexológia, amely itt az Angol Kiválóság Akadémia által kiadott, Angliában működő Kiválóság Akadémia által kiadott tanúsítvány megszerzése mellett alkalmazható szintén az egészségügyi működési engedély keretében. Ez egy új módszer Magyarországon.
Ezeknek az információknak a birtokában bízom benne, hogy érthetővé vált, hogy mit értünk reflexológiai tevékenység alatt, és mit értünk talpmasszázs és talpreflexológia alatt. Nagyon köszönöm a figyelmet. Engem megtalálnak Békés Csabán a Kazinczy lakótelep 25 per a Földszint 1-es magárendelőben. Nagyon szívesen ajánlom még a Reflex Zone a Facebook oldalt, amely a Magyarországi Reflexológiai Mastermind hivatalos közösségi oldala. Ez egy szakmai közösség, amely összefogja a Magyarországon működő reflexológusokat. Vannak közöttünk olyan kollégák, akik szakmai működési engedéllyel rendelkeznek, egészségügyi működési engedéllyel, oktatási tevékenységet is végeznek, szakmai gyakorlatokat is vezetnek, illetőleg vannak olyanok, akik fizikai közérzetjavítóként végzik tevékenységüket, vagy készülnek éppen a tevékenységnek a megtervezésére, vagy éppen a vizsgára. Keressenek bátran bennünket. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!